Na, megérkeztünk a Regéci várhoz. Rudi most épp néz valami alkalmatosságot. András is a kis pihenőhelyen, biciklit letámasztva. Ezen a kis úton jöttünk fölfelé. Elég jó meredek volt. A kilátás az nagyon jó. És itt a vár, illetve a váró. Elég nagy várrész. A szél az még mindig nem csitult. Elég sok turista van fönt. Nagyon sokan kihasználták a jó időt, és túráztak egyet. Tényleg megérte ide feljönni. Itt is jönnek a bátrabb túrázók. Ez nem épp a kijelölt hely, de van, akik bevállalják. Peti csávó elfoglalta a várat. Kellett ide egy pár köbméter kő, mire ezt be vették. Azt hiszem.